Mi történik, hogyha egy polip rosszkor kerül rossz helyre? A Darwin Paradox egy színes rajzfilmes platformer játék, ahol egy Darwin nevű polipot irányítunk. A történet elején Darwin békésen él a tengerben, amikor is felszippantják az ufók. De hogy miért, arra inkább gyertek rá ti. Szóval egy hatalmas seafood feldolgozó komplexumba kerül, ahol nagyon szívesen készítenének belőle a vacsorát. Így kezdődik el egy elég abszurd menekülés. Darwin próbál megszökni a gyárból, visszajutni az óceánba, miközben különböző furcsa helyszíneken kell átverekednie magát. Gyárakon, csatornákon, utcákon, és közben még sirályok és más veszélyek is üldözik. A történetet teljesen szavak nélkül mesélik el. Inkább animációkkal és vicces jelenetekkel, ezért az egész olyan, mint egy Pixar-szerű rajzfilmet néznél. A játékmenet főleg platformer elemekből, egyszerű puzzle-ökből és lopakodásokból áll, bár néha azért vannak benne elég jó fejtörők. Darwin tud falakon mászni, átszázni magát a környezetben, ami nagyon menő, tintát kilőni, amivel el tud bújni, vagy akár kis réseken is átprissani magát. Szóval a polip képességei a gameplay része is egyben. Nekem személy szerint nagyon bejött ez a stílus, illetve a sok vicces pillanat. Egy hétvégi laza kikapcsolódásnak csak ajánlani tudom. Ismertek még ilyen hasonló jó stílusú játékokat? Vagy ezt ki fogjátok próbálni? Kommentben írjátok meg, további tartalomért pedig köszönöm, hogy bekövetsz.